Ezt hozta az ősz. Hűs gyümölcsöket üvegtálon. Nehéz, sötét maradt szőlőt. Hatalmas jáspisfényű körkét, meg annyi dús, tündöklő égszelét. Viscső piramid egy kövér bogyóról, és elgurul akár a brilliáns. A pompa ez. Részvédtelen, derült magába forduló tökéletesség. Jobb volna élni, ám de túl a fák már aranykezükkel intenek nekem. Dércsíptel volt ájútra vonag, ha meghalsz, reád lehet a vörös elvadás. Miért a vidám pompa? Miért öltözködöl a halál előtt a fényes bíbornokok? Részek szeretőnek, ifjú dünek, kigyulladt lázadásnak harsány színébe. Oly ünnepel zsukkadni, elfeledni lármás kirándulókat és rigókat, vizek zajlál az élet, és olcsó csendetjű. Olyan jó nem élni? Örülsz. Thank you.
Itt dr. P.D.B. Hán beszél az Esztergomi Nőegylet titkára. Halló, nem értem. Egy picit vízhangos a vonal. Hát jó, majd arrébálok a káctól egy kicsit, de... Itt dr. P.D.B. Hán beszél az Esztergomi Nőegylet titkára. És nagy tisztelettel üdvözlöm a mestert. Szeretném meghívni egyletem nevében egy előadásra a nagy költőt. A napokban, ha lehetséges. Nagyon elfoglalt vagyok. Nagyon elfoglalt vagyok, Féré úr. Ó, pont kár. Pedig itt a hölgykoszorú izgatottan és lelkesen várja önt. Meg aztán, ha nem haragszik, 100 fengőt fizetnénk készpénzben, meg egy... Oda-vissza első osztályú egyet a vonatra, kérem. És mennyit? Első. Ja, hogy ja, a 100 pengőt kérem, 100. 100 pengőt? No, no, hadd látom a naptáromat. Ráérek szombaton, meg vasárnap, meg jövő hét szombaton és vasárnap. Meg azután. Milyen szerencsétlen, milyen? Akkor megegyeztünk, hogy letettük jönni a szombati előadásra a 4 órás vonattal a pályázban várjuk. Megegyeztünk. Szabad még kérdeznem valamit? Hát csak parancsoljon, Biri ura. Igaz-e, hogy Karinti úr önnek jó barátja? Igaz. Elhozná őt is magával? Persze. Szívesen, hogyha ráér. Mindig előkísér engem, hogyha van hozzá kedve. Hát, és mit tetszik gondolni, hogy mennyiért jön el a Kahinti úr? Mert hogy több pénzünk nincsen, és arra gondoltuk, hogy megosztjuk 50-50. Hát ez nem jó. Hát Karinti szeret engem, ingyen is eljön. A 100 pengőt meg adja oda úgy, hogy Karinti ne lássa. Nagyon helyes, Osztolányi mester. Hát akkor mi legyen a dolga? Hát mit akar? Hát mi úgy gondoljuk, hogy a Karinti úr mondjon először néhány verset, utána a mester. Aztán pedig az egyik is mond egy kartonatot, és a másik is. Helyes. Hát te tartsuk szünetet. Nagyon helyes. És aztán? A szünet után pedig mondjuk a Karinti úr mondana egy
novellát, vagy 10-15 perces, és aztán a mester is. Helyes. No, és aztán mi legyen legvégül? Ha végül az urak tartsanak egy pár jelenetet. Mint érti ezt, uram? Ha úgy értem, hogy ketten kilépünk a színpadra. Én letolom a nadrágunk, te mögé térdelsz, és kijön a te színé! Most már tehát egészen üres.
mint egy kipakolt bőrönt, vagy egy dekobrakönyv. Úszik, repül, és ritmikus tornára jár, römiz és bridgezik, csupán a jobb körökben. Leánykorában zongorázgatott is, de abba hagyta. Mindent abba hagy. Sétálni viszi a tragédiáját, s szánják nagyon. Ő a bús, úriasszony. Ha néha fel van öltöztetve, fázik. Ebéd után éhes. Nem értik őt. A férje sem, ez a derékfiú, így hívja. Aki kenyeret keres rá, de ő kenyeret nem eszik soha. Csak aszpikot, grapefruitot, kaviár, és így tőle független. Beteg szegény, nagyon beteg. 20 toalettje van, 30 szerelme és több komplexuma. Mindig halálosan fáradt. A hangja személytelen és gépi, mint a hangos filmek beszéde, mely közel és távol egyforma, és így senkihez se szól. Ó, Éva! Éva, drága, édes Éva! Hányszor eszembe jutsz, ha látom őt, hosszú sörényed, langyos, lusta combod, mannás meleg melled, s te ízű csókod. Amint itt heversz, mindnyájunk édesanyja paradicsomban, virágok és kígyók között, hajad szép sátorában. Ő körmeit mutatja én nekem, pirosra festett görbe körmeit, és mint Amazon, azt ígéri, hogy összetép. De engem már nem érdekel. A szobalánya inkább. Ha olykor teára hív, künn az előszobában megcsókolom a szobalánya száját, és elmenőben is mindenkoron a szobalánynak csókolok kezet. Verjen meg az Isten babám! Nem lesz nékem, lesz ő szóval.
szemem most már sem álmos. És hallgatom, hogy mire zajlik. Fölrezzenek még minden kocsi leszre, vagy tőle gyűlt, vagy hozzád a katon. Párnák között arcomhoz epedezve, te vagy az igazán, a bolt. Ó, én tudom, hogy minden rózsafestette, és nem igazat tesz, aki örül. De szöges örvül, vezeklő övül, magam köré kötött keserű tested. Telik nekem a diadalmi ének, hogy dárda és a csók szíved talált. Akarlak, mint egy hősi, hősi véget. És akarlak az élet, a halált. Hisz szívem túlvilági éveketles. A lehetetlen és a halált szeretném. És szemem bandzsal középkori szentély, ki őrült és az Isten. És búsan búgna édes lanyha teste, mint egy nemes és úrult heget. Lefesteném őt kora reggel, este az ágyba, hogy fehéren gömbölyül, kék árnyait a szemei körül, és a kandalló mellett, mint puha macskát huncut mosolyjal, lustán, álmodón, a válkosok között két gyönge mellét, két pillanatos, langyos válkos. És olyan lenne fáradt ajaka, mint szívedes barna malaga. És karja, mint egy kóbor villanás, és dereka, mint egy meleg kalács. És hangja álmos bágyat rezdülettel, mint enyhe fürdő, és mint a meleg tej. S lefesteném szeptemberi tüzét is, s lobogó testtel festeném le őt, hogy aranyok között iszik aranysört hóabroszon vasárnap télen. Fanyar vonalja a húsz drága szájnak, azt mondaná szeptember és vasárnap. Azt mondaná én, s én azt mondanám ő, és szüntelenül csak ezt mondanám én. És fiatal, szemérmes szerzetes, csak festenék örök iniciáljunk. Nem kamasz szerelem kis lebületében beszél. Az élet közepén, megkoszorúzva női karoktól van. Nő, rokonaim. Most már elmondhatom, olyan közel álltatok hozzám, mint senki más. És szeretlek is benneteket. Zavarosak, mint én. Termékenyek, mint én. Zavaros források, melyekből aranyat mostam. Igazi aranyat. Természet tündéreim. Szeszélyesek és kiszámíthatatlanok. De igazabbak a meddő gondolatnál. A büszke hazugnál. Az ijesztő, csontos, gyilkos férfinál. Hová is futhatnék én, kócos fejemmel, költészetemmel, rettenetesen cikázó tétovaságommal, ha nem volnátok ti. Megértő, megbocsátó, elvtelen szentek, jámbor pogányok, bizonytalan jó, a valóság hűsáfárjai. Ha vartok vagy vajat mértek, kirakatott szemléltek, komolykodó szakértelemmel, húsz időben topogtok kecsesen, de balogul is, mint az albatroszok. Fölkacagok az örömtől, hogy vagytok. Hozzátok kötözött engem, és én is vagyok mellette. Mert hozzátok kötözött engem a végre, és örökké valóban. Köldök zsinórral, azután a vágyak eleven kötelével, hogy mélyetekbe kutassam az utat az élet felé, és öletekbe ejtsem a terhes koponyámat. Nem egy, hanem mindegyik. Mindegyik lányom, mindegyik feleségem, mindegyik barátnőm, rejtélyes kedvesem, mindegyik anyám. Táncba te.
Kések között végzett a vállamon, téged dalollak, még nyomorékul is, száj nélkül is, szájamban sebbel, emberi nagyság. Most már elég. Ne szépítgess, te gyáva. Nem szégyenezz. Vaj, úgyis vége van. Boldog akartál lenni, és hiába, hát légy mi vagy. Végképp boldogtalan.
Inkább egészen és kínzó, csigába, mint félig, így, alkudva, oktalan. Ne félj, Szamár, ki szembe, nincs magába. Vagytok itt a föld bolygón sokan, térdelve, föltált hassal, láncra kötve. Templomban, kórházakban, börtönökben lassan vonul a roppant karaván. Csies, te is oda, igaz körödbe. S égő kanóc, robog velük körünkre, az elégedetlenség szent olaján. Hatalmas úr, sziklás erősség, te láthatatlan nagy titok, én tesz, s a földi munka hősét dörgő szavaddal elhívod. Te fenn a csillagoknak ormány, trónoz ragyogva komolyan, mi itt törődünk len mogorván, s tűnt életünk, mint a folyam. Te tündökölsz a más világot, magánosan, győzhetlenül, a mi sorsunk csak röpke álom, mely az idővel elrepül. Ránk tört rúló sötét haraggal, s mi hervadunk, miként a fű, mit a kaszás vígan levagdal. Te végtelen vagy, s tiszta hű. Kevés időig sírva élünk, aztán a sírra rábukunk. Légy szörnyű harcainkban vélünk. S taníts meghalni, ó úrunk. Sárgán hever itt a középkori Róma, de lángol az alkony, mint véres oroszlán, s te fönnlovagolsz még a Kapitólium ősi tetőjén, Marcus Aurelius. Bronzfejű Cézár, aranyszakálú, vakragyogású, szobor szemeiddel őködbe vigyázol, s én állok előtte. Császári felség, emberi nagyság, roppant pogányság örök igazza, maga tömegtől eltávolodó, s trón magasában egyedül élő, oldús imperátor, nem kancsalapostól, nem zagyva keletnek elmebetegje, fönséges írótárs, együtt a szív és fő, fájdalom és bölcs messzetekintés, elhagyatott egy sanyarú földön, az, aki él, és az, aki fél, és látja a törvényt reszketve, de higgadt léptel megy a sírhoz, az értelem égő lámpája kezében megvetve mi barbár, mindazt, mint hazugság. Semmi, ami barbár, nem kell soha nékem, semmi, ami bárgyú. Nem kellenek ők se, kik titkon az éggel rádión beszélnek, a jósok, a boncok, a ferdebajákos, ki cifra regéknek gőzébe botorkál. Csürhesilányok, kik csalva, csalatva egy jelre lehullnak, s úgy fintorog arcok, mint a bolondé. Csak a bátor, a büszke, az kell nekem, ő kell. Őt szeretem, ki érzi a földet. Tapintja merészen a görcsös, a szörnyű, medúza valóság kőiszonyatját, s szól, ez van, ez nincsen. Ez itt az igazság, ez itt a hamisság. S végül odadobja férgeknek a testét. Hős kell nekem, ő, ki déli verőben nézi a rémet. Hull könnye a fényben, és koszorúja izzó szomorúság. Messze vagyok már, messze röpültem, messze a híg olcsó dudaszótól, dél és nyugat között csapong az én lelkem, mindig szabadabban. Állarcomat itten elvetem, aztán újra felöltöm, járok mosolyogva, tanulva a tűrést, a hosszú halázat gőgös erényét, szenvedve a mocskot, rejtve riadtan rongyokra szakított császári palástom. Hadd emelem föl
Hadd emelem hát tiszta, hitetlen, kétkedve cikázó emberi pár a lelkem te feléd most. Kijöttem a Pannonhalmok alól, élek a Barna Dunának, a Szőke Tiszának partjai közt. Jaj, hadd emelem föl még egyszer a szívem testvéri szívedhez. Marcus Aurelius. Visszanézek, és kormos dalát ővé lesz engem. De jó nekem, hogy nem kell élni, csak az öllőre rá alélni. Engedni szépen, mit se tenni, csak várni így, és fájni, lenni. Verj, vad kovács, világfutóvá, érzéstelenné és meretté, tökéletessé és tudóvá, kemény, fájdalmas műrenek kép. A fájdalmam oly érett, mint a mézmár, és bölcs, és mély, és terhes száz titokkal, s minden kincseket magába foglal, és hallgat, és vár, sehova sem néz már. Virágtalan bánat, de ez a minden, méz, tiszta méz, méz mennyei ital, több, mint a föld múló virágaival. Ambrózia, virágok lelke, kincsen. Gyümölcs, nektár, melytől üdül a hívő, minden cukrot magába édesíti. Én csak repültem, s ezt születeltem. Kalászos rónán, szöllős hegyekben ezt születeltem. Mert én csak röpültem, s életem nehéz mézzé töpültem. Bánattá, jajjá, könnyű, tiszta mézzé, egy csonkvilágban egy fájú egészé. Ó lankák, ó virágok messze tája, itt te gyümölcsök korhat rúdakon, s ó könyv, te élet mély eszenciája, megölt virágok méze, fájdalom. Keresve, arany kaput én is nyújtam.